Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van vele, mit lehet róla tudni, mit gondol, milyen élete van egyáltalán, hogyan kapcsolódik hozzátok, akar-e hozzátok kapcsolódni. Ezekre a kérdésekre keressük a választ. És mielőtt hozzákezdett, el szeretném mondani, hogy energiát olvasok. Nem életeseményeket, nem az, hogy ti hogyan élitek meg a hétköznapokat, hanem azt, hogy milyen energiákban van ő, és amit mondok, az példák, amelyek jelentősen eltérhetnek az életeseményektől. Viszont rámutatnak arra, hogy milyen jellegű az az energia, amiről én beszélek. És biztos vagyok benne, hogy akik ezt a videót nézik, és akik hozzám jelentkeznek egyénire, vagy ilyen videókészítésre, őnekik mondani valóm van, amit az égiek rajtam keresztül közvetítve én mondom el az ő üzenetüket, és ez energiáról szól. Az, hogy például nem tudom kitalálni néhány emberről, hogy most ő hány éves, az azért van, mert az energia az nem kortól függ. Tehát ahogy megtapasztalja egy idős ember, hogy ő még mindig fiatalnak érzi magát, tehát fiatal energiában van, én ezt a fiatal energiát tudom érzékelni, és nem azt, hogy ő most 60 vagy 70 vagy 50 vagy 40 éves, tehát hogy nem azt érzékelem. Mint ahogy egy fiatalnál is lehet koravén, és őnála se azt fogom érzékelni, hogy ő még csak 23 éves, hanem azt fogom érzékelni, hogy bizony ő már az 50-60 fele jár, mert az energiája olyan. Tehát ez egy energiaolvasás is, és lehet, hogy nem tetszik, és ezt sokszor elmondom, lehet, hogy nem tetszik, amit kapunk az élettől, amit üzenetet kapunk, és egyszerűen nem tudunk vele mit kezdeni, az nem azt jelenti, hogy az üzenet rossz, hanem az, hogy nem tudunk vele mit kezdeni. És itt kezdődik az, hogy elfogadom, legyen meg a te akaradod. Sokszor elmondom, de nagyon azt tapasztalom, hogy ezt így az emberek nem akarják tudomásul venni, hanem mindig csak a varázslót szeretnék, hogy tudni akarom ezt, meg azt, meg így történjen, és az égiek nem így működnek. Ők messze fölöttünk állnak, és minden az ő akaratuk szerint történik, ha tetszik nekünk, ha nem. Ha olyan üzenetet kapunk, amit várunk, vagy szeretnénk, ha nem, és azt szeretném mondani, hogy most is csak olyat tudok közvetíteni, amit mondanak. Fogalmam sincs, hogy miről lesz szó, amikor leülök, csak azt tudom, hogy mi a téma, és onnantól kezdve illetve most, hogy majd ezt így befejezem, hogy elmondtam ezt, amit így a kommentekből is egyéb véleménynyilvánításokból látok, azt ahhoz kapcsolódóan innentől én átkapcsolok egy közvetítői üzemmódba, és fogalmam sincs, hogy miről beszélek sokszor, mert a teljes egészében az érkező üzenetekre fókuszálok, és azt próbálom emberi nyelvben megfogalmazni, illetve átadni, és ezért lehet, hogy nagyon sok mindenkivel rezonál, és lehetséges, hogy valahogy másképp szól, mint ahogy azt elgondoljuk. De nagyon köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy lehetőségem van ilyet csinálni, mert ez nagyon-nagyon szép, és nagyon áldásosnak érzem magát a tevékenységet, és hálás vagyok, hogy ebben részem van. Úgyhogy hozzákezdünk a maihoz. Megnézzük, hogy ez a szeretett személy, ő hogyan van? Ez az első kérdés. És akkor erre kérnek szépen most, hogy hogyan van ez a szeretett személy, mit tudhatunk meg róla, mi történik vele, mit csinál, milyen gondolatai vannak. Szóval mi az, ami történik vele, mi van ezzel a szeretett személlyel, aki lehet férfi és nő, bárki
Mi az, ami történik ezzel a szeretett személlyel? Mit tudhatunk meg róla? Ez a kérdés. Egy találkozásról, egy látogatásról gondolkodik, aminek rengeteg ellensége van, ami rengeteg akadályba ütközik, újra és újra azt éli meg, hogy amit kigondol, azok hiába való gondolatok, hogy nem sikerülnek a dolgok, vagy az is lehetséges, hogy az utazás arra nincs elég pénz, vagy ő úgy ítéli meg, hogy nincs elég anyagi fedezet arra, hogy az utazás, a látogatás megvalósításához létrejöjjön, de itt mindenképpen az látszik, hogy az ő energiáit ez a találkozás köti le, és köré gyűlik a többi minden gondolat, életesemény. És akkor mit lehet tudni erről a látogatásról? Erre vagyok kíváncsi. Mit lehet tudni erről a látogatásról? És az ellenségre is kérek. Egyik variáció szerint ez a látogatás, ez a találkozás tulajdonképpen ez egy hármas kapcsolódás, ami hát az is elképzelhető, hogy valamelyik őjüknek a lakásán jönne létre, viszont ami mindenképpen látszik, hogy ennek a megvalósulása az félelmeket is generálhat benne. Félelmeket generálhat talán azért is, hogy mi van, ha kiderül, vagy mi van, ha nem jól sikerül. Ugyanakkor pedig azt éli meg, hogy a találkozás az jó alkalmat biztosít számára arra, hogy megélje az ő vágyait, és akár a kommunikációs igényét is, tehát ilyen intellektuális szempontból is és megtalálja ebben a találkozásban az ő kiegészülését. És kérek szépen az utazásra, hogy erről mit tudhatunk meg. Azt látom, hogy ugye az, hogy újra és újra kudarcot vall az utazás megszervezésével kapcsolatosan, az csak mondjuk így, hogy erősíti benne a vágyat, a találkozásra, a kívánságot, és mondjuk ezek a veszteségek, amik így érik őt, tehát hogy a vágyai nem teljesülnek, azok csak hát jobban feltüzelik. Már betegessé válik ez a kívánság, hogy találkozni szeretne mindenképpen bármi áron, és a gondolatot is. Kérnék szépen a gondolatra, hogy mit tudhatunk meg. Látszik, hogy reménykedik abban, gondolati szinten mindenképpen, hogy valami csoda jó dolog történik hirtelen, mert hogy megjelent a szívének kedves személy is, aki képes vele elfeledtetni azokat a gondolatait, amelyek a pénz körül, az anyagiak körül forognak, és történik valami csoda, ami mégis közel viszi őket egymáshoz. Itt határozottan azt érzem, hogy ez jár a fejében, hogy hát történik valami csoda, hát ha valami hirtelen olyan dolog jön az életébe, ami mégis lehetőséget ad erre a találkozásra, ami körül az élete forog. És akkor megnézzük, hogy
ez a szívének kedves személy, az vajon te vagy-e, mert hogy itt kijött, és hogy rád gondol-e, amikor erre gondol, úgyhogy a kérdés az, hogy mit gondol a nézőről ez a szeretett személy, milyen gondolatok járnak benne a fejében, amikor az a nézőre gondol, milyen gondolatai vannak, mit gondol, és ezek energiák, én csak megpróbálom megfogalmazni őket, amit érzékelek energiában. Tehát mit gondol ez a személy a nézőről? Megint középre az utazás jött ki, tehát ő nagyon cselekvőképes állapotban van. Bármit is tervez, bármit is gondol, azt ő most úgy gondolja végig, hogy azt hogyan lehet megvalósítani a 3D szintjén, tehát nem csak a fejében, a gondolataiban jelennek meg ez a találkozás, mert itt megint arról jött ki, ami itt az előbb első lapként, tehát, hogy nem csak a vágyaiban jelenik meg ez a találkozás, hanem bizony azon töri a fejét veled kapcsolatban, hogy hogyan lehetne ezt a találkozást megoldani, illetve, hogy a kettőtök találkozásából esetleg A-verzió, hogyan lehet egy hosszú távú kapcsolatot létrehozni, B-verzió pedig, hogyha van neki egy ilyen hosszú távú kapcsolat, akkor azt mondjuk, hogy lehet ignorálni, hogy lehet hátrahagyni. És akkor, amit még látok veled kapcsolatosan, az az, hogy te, ha rád gondol, akkor új remény ébred benne. Talán a találkozásotokkal kapcsolatosan, talán az egész életére vonatkozóan. És akkor most itt a gyermekre kérnék szépen kiegészítést. Igen, tehát ő jönni akart mindenképpen. Tehát te vagy az a szívének kedves személy, akivel kapcsolatban ez az új remény ébred benne, de akkor mit tudhatunk meg a gyermekről? Mi az, amit a gyermekkel kapcsolatosan megtudhatunk? Bizony arra is gondol, hogy ha veled ezt az új reményt megéli, akkor lehet, hogy ő neki az otthonát fel kell áldoznia, de az is lehet, hogy nem az otthonát kell feláldoznia, hanem a családi hitrendszerét, azokat a berögződéseit, amit a környezeteitől tanult, amit gyerekkorában tanult, abból a közegben tanult, vagy abban a közegben meglévő viselkedés minták, amikben eddig ő élt, és lehet, hogy az, hogy most veled találkozzon, illetve amit te új dologként felvillantottál előtte, új reménységként, az bizony azt jelentheti, hogy neki az egész eddigi élethez való hozzáállását, a felfogását, az bizony meg kell reformálnia, és ő ezen elgondolkodik. És úgy látom, hogy ez nagyon is fontos az ő gondolataiban, de akkor most az utazásra kérnék szépen, hogy mi tudhatunk meg itt az utazással kapcsolatban. Milyen változás mutatnak itt? Lehetséges az, hogyha ő továbbra is kitart emellett, a gondolat emellett, hogy találkozzatok, és hogy ezt ne csak gondolatban, hanem a valóságban realizálja, tehát létrehozza, megvalósítja, ahhoz bizony elképzelhető, hogy fájdalmat kell okozzon valaki másnak, valaki olyan személynek azért, aki nem közömbös a számára, viszont olyan érzésem van, mint hogyha ő ezt most így itt ezzel a
hátrahagyással és veszteség megéléssel együtt ezt is tudomásul venni, hogy mint hogyha megértené végre, hogy nem lehet mindenkinek a kedvére tenni. Megértené végre azt, hogy ha van számomra egy szívemnek kedves személy, akkor, és valamilyen módon ellentétes vagy ellenkező dolgot képvisel, mint ez a másik személy, aki más szempontból lehet fontos neki, akkor rá kell döbbennie, hogy bizony itt választania kell. Nincsen az, hogy mind a kettőt megkapom. Olyan, mint hogyha ez az új remény, ez azt is jelenteni, hogy ő kezd megbarátkozni ezzel a gondolattal, hogy nem lehetetlen a választás. Tehát, hogy korábban elképzelhető, hogy olyan nézőpontja volt, hogy mindig lehet kompromisszumot találni, mindig lehet olyan dolgot úgy megvalósítani az életben a dolgokat, hogy a kecske is jól lakjon, meg a káposzta is megmaradjon, de elképzelhető, hogy most odaért, hogy rájött, hogy nem, nincs mindig így. Van, amikor hát dönteni kell, hogy a kecskét vagy a káposztát válasszam. És ilyenkor csak azt tudja tenni az ember fia, lánya, hogy mérlegeli, hogy melyikkel járok jobban, hogy például ha egyiket csinálom, akkor van-e lehetőségem mondjuk a másikkal, később utána a másikkal csatlakozni, vagy kapcsolódni, míg ha a másikat választom, akkor van-e lehetőségem utána az egyikkel kapcsolódni. És amikor választani kell, én legalábbis ezen a véleményen vagyok, hogy azt célszerű választani, ahol a lehetőség megmarad arra, hogy a választás előtti állapothoz valamilyen módon vissza lehet térni. Már nem úgy értem, hogy vissza lehet térni, hogy vissza lehet csinálni, hanem hogy a kettőt utólag a választást követően, mondjuk a másik helyzetben nem olyan éles a választási vagy a döntési kényszer, mint most pillanatnyilag. Tehát itt most azt mondom, hogy neki választania kell a szeretet, a szívének kedves személy és a családja között. Ha például választja a családját, akik nem akarják a szívének kedves személyt elfogadni, akkor egyértelmű, ha ezt választja, akkor óra le kell mondani. Míg lehetséges, hogyha őt választja, akkor ő nem zárkózik el attól, hogy a családjával tartsa továbbra is a kapcsolatot, legfeljebb azt mondja, hogy bizonyos keretek között is bizonyos dolgokba beleszólhatnak, másba nem. Tehát itt azért érzitek, hogy így van különbség, hogy mit válasszon az ember. Az én véleményem szerint itt ebben az utóbbi lehetőségben benne van az, hogy valamilyen módon megmarad a család is, míg az első választásnál egyáltalán nincs lehetőség. Tehát ő most ilyen szituációban lenne, és valahogy erre kezd ráérezni, hogy bizony ilyen választási lehetősége van neki most. És akkor itt a látogatásra kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg erről a látogatásról. Olyan, minthogyha itt a hitét érzem belőle, érdekes mód, hogy a félelmeit hátrahagyja, és abban bízik, hogy itt történik valamilyen kisebb csodaszerűség, ami mégis lehetőséget ad erre, és ezért érzem belőle a hitet, vagy ehhez azért kell hit, hogy ne féljek. Tehát a félelem hátrahagyásához mindig az kell, hogy az égiekbe vetett hitem, az azt mondja, hogy ők azon az oldalon állnak, hogy találkozzunk, és akkor meg lesz. És ez nem ellentmondás azzal, amit mondtam, hogy mágusként, tehát nem kéri azt, hogy én találkozni szeretnénk, hanem azt mondja, hogy én bízom abban, hogy a mi utunk egy, és ezt meg is fogják nekünk adni. Mert egyébként meg nem látom, hogy hogyan lehetne megoldani, tehát csak abban tudok bízni, hogyha nekünk együtt van dolgunk, akkor meg is lesz ez az egész.
És akkor még a házasságra kérnék szépen. Amit mondtam, lehetséges, hogy bármelyik, tehát A verzió vagy B verzió, hogy a szívének kedves személlyel, vagyis hogy veled szeretne ilyen hosszú kapcsolatot, ami viszont, vagy pedig megvan neki egy másik kapcsolata, ami viszont problémát okoz az ő gondolataiban, a világában az anyagiak, és ezzel nem tud mit csinálni, viszont itt megint el kell majd jutnia ebbe a hitbeli állapotba, mint ahogy a találkozásnál is van, hogyha ennek úgy kell lenni, akkor megérkezik hozzá az anyagi lehetőség is, megérkezik hozzá a csoda, majd akkor, amikor annak itt lesz az ideje, nem előbb, nem később, és lehet, hogy például az isteni időzítésnek a feltétele, hogy teljesüljön az, hogy ő valóban elfogadja a teremtő akaratát is, hogy valóban akkor történnek meg a dolgok, amikor annak meg kell történnie, még akkor is ez számomra nem kedvező, meg várnom kell, meg nem úgy történik, meg ilyen kerülő utakon érkezik meg szóval rengeteg variáció lehetséges. A lényeg az, hogy ami történik, az pont úgy jó ma is, meg holnap után is, és ezt így belülről kell elérni, nem csak szavakkal. És lehet, hogy itt ennek a csodavárásnak, illetve a csoda megtörténtének a feltétele ez, hogy ezt így elfogadja, hogy hát legyen úgy. Amúgy se tudok mit tenni. És ez az állapot, amikor az ember képes magát átadni, hogy amúgy sem tudok mit tenni, úgyhogy legyen úgy, ahogy az égiek akarják. És megnézzük, akkor ha rád, mint a szívének kedves személyére gondol ez a szeretett személy, akkor mit érez? Érzéseiben hogyan érez a néző iránt ez a szeretett személy? Hogyan érez a néző iránt? Erre kérdezünk rá, hogy mit érez a néző iránt ez a szeretett személy? Milyen érzései vannak? Milyen érzések vannak benne? Jó, hát ez így elsőre nem mondanám, hogy olyan szép érzések, de hogyha belegondolok és összenézem, akkor azt látom, hogy bizony a kezdeti haragot, vagy lehet, hogy volt korábban benne olyan düh harag, ami ez a bizonytalansággal, esetleg az anyagi aknak a hiánya miatt benne ez így megfordult, az ez a bizonytalanság, az bizony változásnak indult. Méghozzá jelentős változáson megy keresztül, az is lehetséges, hogy a félelmei is elmúló félben vannak, hiszen ott az előbb is kijött már, hogy a félelmei talán képes lesz hátrahagyni, és a hitével pótolni mindazt, amit nem tud, hogy hogyan lehetséges megvalósítani. Mert nagyon sokszor van az életünkben, amikor ilyen ösztönösen azt mondjuk, hogy hát ezt nem lehet megvalósítani, hogy ez lehetetlen. Na, ilyenkor kell az, hogy hogy lehetetlen, akkor bízzuk a föntiekre, és ha ennek meg kell történni, akkor majd ők megtalálják a módját. És itt ezt érzem, hogy valami hasonló jellegű energia van, és a halálra kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg, mi változik itt benne. Lehetséges, hogy itt önmagával kerül szembe, amikor azon gondolkodik, hogy mit jelent az adott szó. Mit jelent az, hogy megígértem valamit, vagy mondtam valamit, ami kvázi ígéretként hangzik. És mi az, amikor én valamire vágyok, és a kettő nincs összhangban, és a kettő hát
valahogy ki kellene békíteni, és olyan, mintha ezen a téren lenne benne egy nagy változás, hogy körülbelül, amit az előbb elmondtam, hogy hogyan válasszon, ez most ugyanazt az energiát érzem ebből, hogy kezdi megérteni, hogy a választás az lehet így is, meg úgy is, és hogy úgy is lehet az adott szót, hát nem azt mondom, hogy értelmezni, hanem hogy azt vizsgálja meg, hogy tulajdonképpen az mire vonatkozott az adott szó. Mert nagyon sok esetben történik velünk olyan, hogy mondjuk megígérünk valamit, aztán az évek múltával átalakul a mögöttes dolog. De valójában annak idején nem azt ígértük meg konkrétan, ami most 10-15-20 év múlva van. Nem arról beszéltünk, illetve a másik dolog, tehát amikor azt mondjuk valakinek, hogy gondoskodom rólad, az nem csak azt jelenti, hogy akkor én föláldozom magamat, és mindent a te lábad elé hordok. Tehát a gondoskodás ez nem azt jelenti, például amikor a gyerekről gondoskodunk, az nem azt jelenti, hogy majom szeretettel szeretjük, és nem követelünk tőle tiszteletet. Sokan így értelmezik, de az nem biztos, hogy azt jelenti a gondoskodás az én értelmezésemben. Sokkal fontosabb az a gondoskodó magatartás például a gyereknél, amikor úgy neveljük fel, hogy ha én velem történik valami holnap, akkor ő meg tudjon állni a lábán, és ne legyen elesettként. Tehát, hogy úgy, hogyha 20 évesen magára kell hagynom, mert addig tart az én pályafutásom az életben, akkor ő képes legyen magát eltartani, akkor ő képes legyen minden helyzetben felismerni, hogy akkor ő hogyan tud tovább menni, és ne azon sírjon és jajongjon, hogy akkor ő most mihez kezdjen, és kelljen neki felnőni. És itt ilyen módon is kell ezt átgondolni, hogy mire szól ez az ígéret, tehát, hogy például ilyen módon is megváltozhat valakinek az ígérethez való viszonya. És ez nem azt jelenti, hogy ő vissza akarja vonni az ígéretét, hanem közben mondjuk felnőtt is ráébred arra, hogy az ígéret nem arról szól, hogy cipőt veszek meg, ruhát, meg a gyereknek meg iskolába jár is, és azt a cipőt veszem meg, amit ő akar, hanem ettől egy kicsit sokkal több. És ez nagyon fontos része annak, amit szoktam mondani, vagy ki szokott jönni, hogy ez a szeretett személy a felelősségvállalással küzd, ezzel is összefügg, hogyha nem ilyen módon közelítjük meg az ígéretet, és nem ilyen hosszabb távon figyeljük meg annak hatásait, akkor bizony ilyen szituációkba kerülhetünk felnőtt korban, hogy nem tanulunk meg felelősséget vállalni a tetteinkért, és akkor ennek ez a következménye, hogy például a fejünkről olvassák, hogy de megígérted, de hát nem azt, hogy én életem végéig mondjuk eltartalak, hanem azt ígértem meg, hogy gondoskodom rólad, és a kettő nem ugyanaz. Egy szerete igen. És akkor ez megint csak példa volt, és nem azt jelenti, hogy csak erről szól itt a kirakás. Kérném szépen most még a kevés pénzre, hogy arról milyen plusz energiát tudhatunk meg a veled kapcsolatos érzéseit illetően. Hát itt megint azt mutatják, hogy bizonytalanság van, és ugye nem teljesülnek ezek a vágyai, hogy találkozzatok, viszont megint az jön elő, hogy reménykedik abban, hogy a kettőtök között meglévő távolság az valami kis apró csoda folytán az égiek közbeavatkozására hirtelen arra változik, hogy lehet menni a te otthonodba, vagy te jöhetsz az ő otthonába. Szóval, hogy lehet itt találkozás, és ez lehet például annak is az eredménye, amit itt az előbb elmondtam, tehát, hogy az ő veled kapcsolatos érzései
ez a, és ezt te generálod benne, tehát hogy olyan nagy benne a találkozási vágy, vagy a veled kapcsolatos vágyai, hogy olyan gondolatokat is ébresztesz, és érzéseket is ébresztesz benne, amire korábban ő nem volt hajlandó, mert gyakran megesik velünk, hogy nem akarunk ilyen mélyen belemenni, sőt, azt szoktuk mondani, hogy nincs is emögött semmilyen plusz. Ez a reflexzerű reakciónk, de én azt tapasztaltam, hogy minden mögött van valami mélyebb tartalom, csak kényelmesebb nem azzal foglalkozni, hanem így a hétköznapok mindennapjában megélni, mint ahogy mondok egy példát, például amikor még nem voltak mobiltelefonok, akkor mindenki tudta, meg föl volt írva a másik személynek a telefonszáma, a kis noteszébe vagy a fejébe, és rengeteg mindent is tudott fejből. Ami után megjöttek a mobiltelefonok, ezt így szépen hátrahagyjuk, és nem gondolunk bele, hogy ezzel bizony a másokhoz való kapcsolódásunk minőségében is megváltozott, és itt megint egy ilyen nagy változást érzékelek benne is, meg ebben a hozzád való érzéseiben is. Ennek mindnek te vagy a kiinduló pontja, te vagy az, aki ilyen nagy mértékű változásokat elindítasz benne, tehát, hogy ilyen reformgondolatokat, időnként talán nem is csak reformnak mondanám, hanem már ilyen lázadó gondolatokat, amit ő korábban el se tudott volna képzelni. Ugye az elsőnél láttuk, hogy ő neki lehet, hogy szembe kell fordulni a családi tradíciókkal, az ottani elgondolásokkal, és itt megint erről jutott eszembe, hogy itt megint kijött, hogy bizony elképzelhető, hogy neki ilyen jellegű nagy átalakulást kell megoldani, és az persze nem jár félelem nélkül, de ehhez is megadhatott te a kellő energiát számára. Úgyhogy itt nagyon-nagyon szép tulajdonképpen ez, ami kijött, függetlenül attól, hogy a felszínen ez nem kellemes energia, de a mélységeiben ez egy nagyon szép dolog. Ilyenekért születünk meg, a születésünknek a valódi oka nem csak a földi boldog örömök élvezése és rabzsolása, hanem hogy ilyen nagy átalakulásokon átmenjünk, és ezt éli most ő át. És te vagy mindennek az alfája és omegája, úgy látom. Tehát megnézzük, hogy akkor mire számíthatunk tőle, mire vágyik ő veled kapcsolatban a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző ettől, a személytől a következő néhány napban, egy hétben. Ez a kérdés, hogy mire számíthat a néző. Mire számíthat? Hát kommunikációra, legalábbis annak a reményére, és itt megint középre a lelkész jött ki, tehát itt így valami nagy, mély dolgokra, és a emlékezésre, a múltbeli találkozásnál lehet, hogy a kommunikáció erről fog szólni, hogy milyen volt az előző találkozás, vagy hogy mennyire jó volt az, vagy hogy lehetne újra megoldani. Szóval ilyen jellegű. És akkor most a bíróra kérnék szépen. Az is lehetséges, hogy valami történik neki az otthonában, mert túl sokszor jön ki itt ez a váratlan öröm és ház kombináció különböző egyéb betétekkel, az is lehetséges, és akkor most a látogatásra kérek. Igen, tehát lehetséges az, hogy történik neki ott a környezetében, történnek olyan dolgok, amelyek háttérbe szorítják azokat az érzéseit,
amelyeket irántad érez, illetve amiért mondjuk a találkozás létrejöhetne, és csak a régmúltnak az emlékezése maradna meg. És most a lelkészre kérnék szépen, hogy az miért van itt. Hát, lelkében utazik a szívének kedves személyhez, vagyis hozzád, úgyhogy itt arról azt látom, hogy itt mindenképpen ő beszélni is szeretne veled, és jönni is szeretne, de nagyon sok esetben azt hiszem, hogy otthoni dolgok, otthoni események akadályozzák meg abban, hogy ő jöjjön, illetve lehet, hogy nem akadályozzák meg, csak hatalmas perpatvar és hatalmas vita kerekedik abból, hogy ő már megint eltűnik, és elmegy, és akkor mi történik. Tehát, mivel sokan nézitek, ezért a bármelyik variáció lehetséges, mert az energiák bármelyiket így megmutatják, illetve egyikőtöknél ezt jelenti, a másiknál viszont azt. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és köszönöm, hogy megnézitek a videót. Köszönöm, ha megírjátok a kommentben azt is, amiről az elején beszéltem meg, ezzel kapcsolatosan is minden véleményt. Igyekszem minél gyorsabban válaszolni rá. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!